Petőfi Sándor, távolból. Kislakál a nagy Duna mentében. Ó, mi drága lakocska nékem. Könyben úszik két szemem pillája, valahányszor emlékszem reája. Bár maradtam volna benne végig, de az embert vágyai vezérlik. Vágyaimnak sólyom szárnyat támadt, s odahagytam őslakom, s anyámat. Kínok égtek a szülő kebelben, hogy búcsúmnak csókját ráleheltem, s kínnyalángi el nem aluvának jéggyöngyétől szeme harmatának. Mint ölelt át reszkető karával, mint marasztott esdeklő szavával. Ó, akkor látok a világba, nem marasztott volna tán hiába. Szép reményünk hajnal csillagánál a jövendő, tündérkert a gyanánt áll. Csak midőn a tömkelekbe lépünk, venni észre gyászos tévedésünk. Engem is, hogy csillogó reményem biztatott, csak minek elbeszélnem. S hogy mióta járom a világot, bolygó lábam száztövisre hágott. Szép hazámba ismerősök mennek, jó anyámnak tőlök mit izenjek? Szóljatok be, földiek, ha lészen utazástok házak közelében, mondjátok, hogy könnyeit ne öntse, mert fiának kedvez a szerencse. Tudná, mi nyomorban élek, megerepedne a szíve szegénynek.